mondtam, hogy ezt fogom csinálni. Bár csak itt lennél velem. De... ezt megteszem. Ötödik szembecsuk, majd az első. 5. Az igazság pillanata. Csukva. Csukva. Ne nyisd ki, ne nyisd ki, ne nyisd ki! Oké. Most az első. Istenem, felfelé megy! Mi? Gyerünk! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! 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 Ne, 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 ne!
Hová mész? Felvonó a pokolból. Üdvözlet! A rémálom a Mersz utcából, a házigazda, Chris Russo. És velem van, mint mindig, Chloe Young, Matty Davis és E.Z. Simpson. Minden rendben? Király! Chloe, elmondanám mindent a nézőknek a mai játékról? Ma a 3 királyok játékot játszuk, amit ha jól játszunk, akkor egy halott király szellemével beszélhetünk. Tükrök segítségével. Aha, beszélgetés egy halott királlyal. Na hát, elmondanád, hogy mivel fogjuk fűszerezni az izgalmat? Egy sorozatgyilkos otthonában játszunk, aki Lester Digby King. Látjátok, hogy mit csinálunk, ha? Meti, mi a helyzet nálad? Épp sóvédelmet készítek, mert anélkül soha nem beszélhetsz a halottakkal. A show az irodai pihenőből van. Egy újabb hét sótlan ebéddel. Igen, de ha valami elfajul és mind itt ragadunk, nem panaszkodsz majd a sótlan krupli miatt. Nem tudnád egy kicsit nagyobbra csinálni a sókört, hogy ne kelljen ott szoronganunk? Ne feledjük, hogy ennek az epizódnak a szponzora a valami zöld zöldségital. Mua! Na jó. Ki tudja, hogy mi a probléma? Hogy 3 folt van a pólódon? Nem, a képernyőn. A képernyőn. Chris hülyén néz ki. Gabbeiz. Amikor megemlítjük a szponzort, látnunk kell a terméket. Ott van. Sajnos nincs ott. De... Látod? Ott van. Az a helyzet, hogy az ott egy jeges kávé. Az a fontos, hogy Chris, a kezedben kell tartanod. A kávémat? Vajon megtérítik az úti költségeket? Úti költségeket? Busszal járok be ide. Ja, ha Metinek megtérítik a buszköltséget, akkor nekem a benzinköltséget kellene. Erre sajnos nincs keretük. Mi a helyzet az étel- és italköltséggel? Az sincs benne, de bátran fogyasszátok a valami zöld mintáit. Fúj, olyan íze van, mint egy penészes répának a fűkomposztban. Igaz. De ha már itt tartunk, használjuk a szlogenjüket. Ízlik az egészség. Na jó, nézzük. Haver, már megint. Egy újabb unalmas előadás jön. Lefogadnám. Srácok, hagyjátok beszélni. Köszönöm, Ézé, már eleget hallottam. Igen, én is. Figyeljetek ide! Még gimnazistaként kezdtük ezt a műsort. Viccből, igaz? De elhatároztuk, hogy profi módon csináljuk. Meti, a szüleid bérleti díjat is kértek. Az érettségi napjától. Chloe, anyád azt mondta, tanulj tovább, vagy keres munkát. Chris, te tényleg fogorvos lennél, ahogy apád akarja?
Én hánynék, ha Chris keze a számban lenne. És Izzy. Én nem is tudom, hogy a szüleid mit szeretnének. Ó, a szüleim csodálatos és támogató emberek. Arra bátorítanak, hogy kövessem az álmaimat. De saját lakásba költöztél, ugye? Igen. Elég jó volt, de kiderült, hogy szívás. Szóval, egyetértünk abban, hogy a szponzorokat boldoggá kell tennünk, hogy ne kelljen abba hagynunk ezt? Igen. Hát persze. Igen. Akkor remek. A következő napi rendi pont az új csapattagunk. Mi? Most viccelsz? Nem tudsz költségtérítést intézni, de új taggal bővülünk. Nem valami kamerazseni, vagy igen? Nem kamerazseni, és nem is kell fizetni. Ő a műsor egy rajongója, aki jelentkezett, hogy segít nekünk. Gondoltam, mivel helyi srác, Szóval gyakornok lenne? gyakorlatilag nem, még középiskolás. Szóval inkább egy Kapunk gyakornokot. olyan Játékváltás, jól jön egy gyakornok. Mit tudsz a srácról? e-mailt küldött, hogy segítene. Biztos vagy benne, hogy nem valami sorozatgyilkos, aki le akarja vágni az ujjainkat és nyakláncként viselni? Rengeteg őrült van. Ahogy itt is, szerintem. Nem sorozatgyilkos, Meti. Várj! Ő az a fura srác, akit idejövet láttam? Akkor jó. Tényleg nem tűnik kamerazseninek. Én most be is hívom. Kérlek, Ryan, bejönnél közénk? Igen. Kösz. Oké, figyelem, ő itt Ryan Keaton. Sziasztok! Olyan jó itt lenni. Hoztál nekünk valamit? Ő azért van itt, hogy segítsen bármiben. Például... Mindenben, amiben szükséges. És mi van a... És legálisan. Üdvözöllek a fedélzeten. Oké, talán foglalj helyet és folytassuk azt, amit elkezdtünk. Kösz. Tehát, szóval, a következő epizódra valami ötlet? Bármi. Kivele bármi van. Van egy kísértett szálloda a japán Sendaiban. Ott játszhatnánk Hitori Kakurembót. Nincs keretünk tengeren túli utazásra, vagy bármilyen utazásra a 3 állam területén kívülre. Nem kínálsz túl sok lehetőséget. Hát, mi lenne, hogyha nálam játszanánk a fürdőkádban? Csak akkor, ha nem kell a fürdőkádba mászni. Vagyis... Perverz. Igen? Ryan? És mi van a liftes játékkal? Ti még nem játszottátok ezt? Ez az, ahol egy liftben utazol, hogy kinyiss egy kaput és megidézz egy szellemet? Pontosan. Az 5. emeleti nő. Állítólag kaput nyit a holtak világába. De ha nem jól csinálod a játékot, akkor széttép, ugye? Chris dobta ezt tavaly. Ja, és úgy döntöttünk, hogy senki sem akarja nézni, ahogy 20 percig egy liftben ülünk. Könnyű felvételnek tűnik. Bárhol felvehető, már ha az épület legalább 10 emeletes. Hát, akkor itt nem. Nem hiszem, hogy problémát jelentene épületet találni. De nem a mi profilunk. Mi rémjátékokat játszunk ijesztő helyeken. Szóval, tud valaki kísértet járt a liftekről? De, Jó, helyi kísértet járt a liftekről. Igen. Van itt egy épület néhány saroknyira. A neten olvastam egy történetet egy lányról, aki ott tűnt el. Azt mondják, a játék közben tűnt el. Azt mondják? Chatcsoportok és Reddit posztok. Szóval megalapozatlan online pletykák. Az internet erről szól. Azt is tudom, hogy helybéli volt. A külvárosban lakott. Akkor voltam első éves gimnazista. A rendőrség szerint elszökött, de, mint mondtam, a pletykák szerint az 5. emeleti nő volt. Tudod a nevét? Becky. Talán. meg tudjuk valósítani? Bármit meg tudunk valósítani. A kérdés az, hogy akarják-e látni, ahogy 20 percig liftben ülünk. Én már is unom. Akkor ez egy nem. Mondjátok. Oké, remek javaslat, Ryan. Talán később.
Ó, ne, ez Klein úr hív, ezt fel kell vennem. Ki az a Klein úr? Az egyik szponzorunk. Jó napot, Klein úr, épp most akartam hívni. Igen, ezt teljesen megértem. Gondoskodni fogunk róla, hogy a következő epizódban kiemelt helyen Gyere, szerepeljen. körbevezetlek. Ez itt az iroda. Ezek az asztalaink. Az a mi pazar stúdiónk. Egy teljesen felszerelt konyha. Ott pedig Kevin irodája van. Mondania sem kell. Ezzel a tájékoztató véget ért, örömmel látunk. El ne tévedjek. Ó, elfelejtettem. Várj, mutatom a wellness részeget. Hát ez szép. Valaki elmozdította a babámat, vagy magától csinálta? Néha el kell menekülni. Köszönjük, hogy segítesz nekünk. Most add ide a telódat. Ha bármilyen kérdésed lenne... Ez vagyok én. Kösz. Nézze, én megértem önt, de kérem, ön is próbálja megérteni az én álláspontomat. Higgye el, hogy... Most magyarázkodik? Mit hallottatok? Most vesztünk el egy szponzort. Igen, hallom, de nehéz hallgatni önt, amikor ilyen hangon beszél. Halló? Halló? Most kaptam a pofámba egy jó nagy adagot egy nagyon dühös szponzorunktól. Ha Klein úr nem kap egy új epizódot a hétvégéig, akkor megvonja a támogatást. Egy komplett műsort egy hét alatt? Az lehetetlen. Ha nem, akkor mindent elveszítünk, amiért dolgoztunk. Szóval muszáj lesz valahogy. Legalább egy hét kell a vágásra, nem beszélve a forgatásról. Oké, akkor Ryan ötlete lesz. Az a liftes dolog. Le tudjuk forgatni egy helyszínen, nem kell sokat mozogni. A grafika előre meg lesz, hogy időt spóroljunk, és ma este leforgatjuk. Mi? Kizárt dolog. Az épület, amit mondtál, egy irodaház, igaz? Igen, az. Jó, tehát az irodaház szombat este egy szellemváros lesz. Jól mondod. Ez még mindig nem enyhít azon, hogy fellejárkáljunk egy dobozban 20 percen át. Meg kell... vagyis nem. Muszáj lesz megtennünk. Hát nem tudom, hogy akarod ezt érdekessé tenni. Csak mondom. Ez akkor kihívás? Kihívott minket? Szerintem igen. Bírom a kihívást. Én is. Szerintem menni fog. Kételkedik a zsenialitásunkban. Ez a legjobb indok. Ez jól hangzik. Jó, akkor talán lássunk hozzá. Kutatom az előzményeket. Nézem a szabályokat. Küld el, ha megvan, én előtöltöm a grafikát. Baszott jó. Oké. Én mit csináljak? Segíts vinni a felszerelést. Jó. Egy kis letartóztatás birtokáborításért? Ha megállítanak, játsszuk az eltévedt turistákat. Eltévedtünk egy rakás videóeszközzel. Tudok jó akcentust. Jaj, ne. Na, itt vagyok. Vegyétek fel. Idáig futottál? Igen, Klein úr küldi ezeket, és szeretné, ha viselnénk. Nem hordok zöldet. Srácok, ez a póló nagyon bejön.
Mindenki egyforma pólóban? Megmarad így a hitelességünk? Nem tűnök annak? Inkább csak ízin legyen. Jó, legyen, de akkor ő áll a kamera előtt, oké? Akkor megyek, hozok egy kávét. Kér valaki kávét? Hozok kávét. Jeges tejest! Aha. Akkor kezdhetjük. Ez a beállítás hátulról nagyon rosszul néz neki. Akarod forgatni? Nem, majd később. Tedd le ide. Oké. Krisz, ne feledkezz meg a testmikrofonodról, és ne kérd, hogy segítsek elrejteni a zsinort. Egyszer jött be. Fogd ezt a táskát, és gyere. Oké. Csak utánad. Itt nincs elég hely a világításnak, de megoldjuk. Segítenél? Jó, hát persze. Király vagy. Összeálltunk és működünk. Az egészet erről a kis tabletről futtatod. Kis tablet. Ez a mobil irányító központ. Rakétákat tudnék kilőni erről a tabletről. Szerencsére békés hölgy vagyok. Oké. Nem zavarlak? Nem, épp nézem a jegyzeteimet az 5. emeleti nőnkről. Találtál valamit? Eddig annyit tudok, hogy ő úgynevezett bosszúálló szellem, aki ott kísért, amit úgy hívnak vörösvilág. Ja, és szereti széttépni az embereket. Durván hangzik. Egy katasztrófa. Ha 5 másodpercen belül nem kapcsolsz be, rögtön a sarokba váglak. Te, ő mindig ilyen? A paranormális végzet fenyegető kísértete, amit pénzügyi összeomlás kísér? Anyádat! Igen, megszoktuk. Te kis rohadék. Úgy tűnik, elég jól kezelitek. Nem kap áramot. Mi profik vagyunk. Hogy jött ez a szellemjáték dolog? A jellemző válasz: szórakoztat, izgalmas, veszélyes. A barátaimmal dolgozhatok. De az őszinte, unalmas válasz: megrögzött kutató vagyok. Szeretem az ismeretlent kideríteni. Tudtad, hogy a 920-as években kezdtek el a liftekben zenét adni, hogy nyugtassák az utasokat? Na hát, ezt nem tudtam. Vagy, hogy nem is lenne liftünk, ha Alyssa Otis nem találja fel a biztonsági féket. Enélkül nem lennének modern liftek, ezek nélkül nem lennének felhőkarcolók, azok nélkül nem lennének modern városok. Mindezt tudom, de az 5. emeleti nőről meg semmit. És ez az, amit igazán tudni szeretnék. Kell, hogy legyen valami a történetben, ugye? Remélem. És Alyssa Otis találta fel a forgó kenyérsütőt is. Imádom a frissen sült kenyeret. Az a legjobb. Ugye? Jól van. Már összeálltunk? Egyik sem tűnik jeges teljesnek. Jó, mutatom, hogy kell filmezni a bolondokat. Fogd a kamerát, és dugd be a kezed ide alulra. Jó, aztán fordítsd ki a monitort. Oké, ez legyen veled szemben, és a bekapcsoló gomb, gyerünk. Gyerünk, menj, mindenki álljon a lift elé a bevezetőre! Oké. Így? Így. Kezdjünk egy nagy totállal. Úgy. Oké. Tessék! Krisz, ne feledd, mielőtt azt mondanád, hogy nyomjanak rá a feliratkozás gombra, az átkerült a jobb alsó sarokba, oké? Jó, tudom. Akkor most tényleg kezdhetünk. Üdvözlet! A rémálom a Mersz utcából, a házigazda? Krisz. Ma pedig egy hátborzongató netes legendát taglalunk, amelynek a címe Szellem a liftben. Már évek óta azon tűnődünk, hogy előfordulhat ilyen.
Ma este a liftes játék talán végre választ ad erre. Csak hogy ezzel a játékkal nem csak szellemeket idézünk. Nem. Ajtót nyitunk egy elátkozott szellem világába. Persze az 5. emeleti nő segítségével. Chloe? A halottak saját földjénél, amit ők úgy hívnak, vörös világ. És, ha jól játszunk, ajtót nyit és beenged. Meti? Jó, szóval így kell játszani. Az emeletek sorrendje a következő. 4, 2, 6, 2, 10, 5 és 1. Hát ez elég egyszerű. Várj! Van más is. Amikor elérjük az 5-et, az ajtó kinyílik, és egy nő lép be rajta. Belép, és mögénk áll. Viszont nem szabad ránézni, és beszélni sem hozzá. Tehát amikor felérünk az 5-re, csukva kell tartani a szemet és a szájat. Bármi legyen is, ne forduljunk meg. És ne nézzünk rá. De mi történik akkor, ha mégis? Hát, Krisz? Ha beszélsz hozzá, vagy ránézel, akkor azonnal darabokra szaggat. Ha visszanézel a játék befejezése előtt, megátkoz a jelenlétével. Kísérteni fog, mint egy éber rémálom. És amikor ezzel végzett, darabokra tépi a testedet és a lelkedet. Ó, baszki, fogd! Fogd már! Jó, mi? Ja. Gyere közénk. Jó. Köszi. A mai epizódot köszönjük a valami zöldségitalnak. Használd a rémálom promókódot, hogy 10%-ot kapj az első rendelésedből. Kóstold meg az egészséget! Oké. Készen állunk, hogy lássuk a folytatást? Mehet? Még nem tudom biztosan. Elutasítva. Oké. Akkor első lépés, lépjünk be a felvonóba. Mintha azt mondtad volna, hogy az épület üres. Liftes csevegés. Milyen az idő? Láttad a tegnapi meccset? Vajon az élet, a teremtés és a pusztítás végtelen ciklusa, és a pokol a felismerés, hogy lehetetlen változtatni ezen? Jól van, megjött. Akkor... Jól van. Először a 4. jön. A 4. az első. Igen, az. Nem az első és Nem, a 4. a 4. jön először. Azt nyomd meg. Tévedtem. Ez már a pokol. Tali a túloldalon. Követjük a szabályt. Na jó. Említsük meg azt a lányt. Kit? Azt a Becky nevűt, azt, amelyik eltűnt. Ja, persze. Persze, csak nyugodtan. Akkor a következő a második. A mai epizódot azt teszi különlegessé, hogy bizonyítékunk van rá, hogy a játék valóban működik. Beckynek hívták, és állítólag ő az 5. emeleti nő utolsó áldozata, és a nyomozásunk szerint ez az a lift, amiből eltűnt. Menj a www.rémálomamerszutcából.com-ra, ott minden részletet megtalálsz. És hogyha már ott vagy, akkor nyomd meg a feliratkozás gombot a képernyő bal alsó sarkában. Jobb alsó sarok. Javítom a posztban. Szexet valaki? Nagyon szellemes vagy. Minden rendben? Minden király. Miért? Általában sokkal beszédesebb vagy a kamera előtt. Hát nem tudom. Úgy érzem, hogy eleget beszéltem a mostaniban. Mégis mitől érzed ezt?
Inkább fejezzük be, jó? Jó. És most vissza a másodikra. Újra. Ne! Nehogy elromolj! Mi ez, Iz? Nincs miért aggódni, egy kis interferencia. Hát, a második emelet úgy néz ki, pontosan, mint néhány perce. Ahó, van ott valaki? Azt akarod, hogy valaki ránk hívja a Jogi, csak zsarukat? próbálom felrázni a szellemet. Nincs nyoma az 5. emeleti nőnek. Talán azért, mert még nem jártunk az 5. emeleten. Hát... Ó, igen, pontosan erről beszélek, szentég! Én inkább a lépcsőn mennék. Mi? Ne! Ha valaki elhagyja a liftet a játék vége előtt, akkor vége. Minek vége? Átkok, lélekszaggatás, és bukjuk az epizódot. Nincs miért aggódni. Látod? Már jó. Hát, eljött az igazság pillanata. Végre ideje indulni az 5. emeletre. Ahol a nő belép. Ne nézzünk rá, és ne beszéljünk hozzá, mert ő nem ember, és darabokra téphet minket. Felaprít testet és lelket. Van kedvetek ránézni? Ne játsz az idegeimmel. Ugyan már, egy apró pillantást, ha? Jobbnak tűnik. Szóval ez itt Ne a- érj hozzá, haver. De... Hogy Oké. Izzy kényes az ilyen dolgokra. Belejön. Jól néz ki, nagyon jól néz ki. Amíg stabil marad. Igen, azt hiszem. Biztonsági őr. Elbújj! De hová? A sarokba! Mindjárt ott vagyunk. A tabletem! Végre minden kiderül. Fény derül az igazságra. Elment. Én ránézek. Elég, Chris. Ez egy sokkal érdekesebb epizód lesz a többinél. Rögtön megnyomom a stop gombot, esküszöm, Mindketten Chris! álljatok le! Meti, megint viccel, érted? Krisz, te most viccelsz. Mondd ki. Csak viccelek, Meti. Nem nézek rá. Esküdj meg! Oké, rendben. Nem nézek rá, esküszöm. Akkor szemek csukva. Átnéztem mindent. Most mit csinál? Telefonál. Oké. Utolsó lépés, nyomjuk meg az elsőt. Ha jól csináltuk, a liftnek a 10-re kell mennie. Felfelé megyünk.
Ez elképesztő. Most mit csinál? Elment. Jaj, ne. Mi az? Mi történt? Nem tudom, mi történt. Miért nincs képünk? Nem tudom, próbálok Miért nincs rájönni. képünk? Ez nem vicces, megnyomtad a 10-est, ugye? Már nem csináltam semmit. Úristen, felvisz minket! Valószínűleg valami Ki kell karbantartás lesz. szállnunk, ki kell szállnunk! Ne csináld, Állítsuk neki meg! ebből baj Állítsuk meg! Miért a 9-en áll Valami meg? nincs rendben. Talán az 5. emeleti nő. Mondja meg, hogy ne írja alá a papírt. Még. Hogy jutottatok be ide? Az akta nálam van. Nem érdekel. Megtarthatja a gyerekeket, én a házat. Igen, megmondhatja. Szél a izgalom. Ne kezd el, Chris. Akkor végeztünk? Milyen a felvétel? Szóval, Mi történt? nem tudom. Vastag liftfalak, ólomcsövek, furcsa interferencia. Tehát elvesztettünk egy jó nagy adag anyagot. Micsoda? Mennyit veszítettünk? Kérdezd, Izzy. Mennyit veszítettünk? Az utolsó felét. Remek. Nem kellett volna így most mit sietnünk, csináljunk? hogyha te... Elveszíthetjük akkor a szponzorunkat. Chloe, ne! Hallottad ezt? Micsodát? Semmit. Semmi nem volt. Csináljuk újra. Még egyszer. Csak hogy az összes felszerelést tegyük a liftbe. Ja, az nem fog menni. Haza kell mennem. Ja, nekem is. Van legalább használható anyagunk? Visszamegyek az irodába és megnézem. Talán össze tudok kaparni valamit. Oké, veled megyek. Érdemes. Ha csak nincs valami más, amit össze Chris tudsz dobni... attól fél, hogy ez az egész visszavezeti őt Beckyhez. A lányhoz, aki eltűnt. Chris ismerte. Ugye? A műsor rajongója volt, és összejöttél vele. Mégis honnan tudod ezt? A bátyja vagyok. Megtaláltalak a laptopján. Elmondta, mennyire szerette a műsort. Aztán lefeküdtetek. Egy héttel később eltűnt. Tudod, még csak elsős volt. Ez igaz? Ki vele, haver? Akkor még gimis voltam. Az egy hónappal ezelőtt ért véget. Összejöttél Beckyvel, aztán lekoptattad! Azután, hogy mindent elmondtál neki a liftes játékról. Te mondtad neki, hogy játszon, és hogy rögzítse, hogy felteszed a netre, és híressé teszed. Amikor nem reagáltál, úgy döntött, hogy egyedül játszik. Csak hogy kurvára lenyűgözzön. Ez olyan undorító, Chris. Mi? Tudtad, hogy rajongó, és ezt úgy alakítottad, hogy kihasználod őt. Az, hogy ezt még el is kell magyaráznunk, még durvább. Tudod, csináltál már korábban is furcsa dolgokat, de azt ígérni, hogy híressé Ez teszed tönkre őt. tehet mindent, amiért dolgoztunk. Jó, de nehogy már én legyek felelős az eltűnéséért. Nem. De segítsetek megtalálni. Na hát. Na hát, na hát, na hát, na hát. Azt a... Kurvára szánalmas vagy, tudod? Te tényleg azt hiszed, hogy elveszett a kibaszott vörös világban? Ha? Ez egy kibaszott vicc. Hadd magyarázzam el úgy, hogy a diónyi kis agyad valóban fel tudja fogni mindezt. Oké? A te lúzer hugod megszökött! Baszott idióta! Basz meg, basz meg te is! Igen, basz meg! Basz meg! Basz meg, basz meg, és te is basz meg! Oké? Ehhez nekem semmi közöm sincs!
Semmi! Leléptem! Ti nem jöhettek be ide. Kifelé innen. Gyerünk! Jó. Igenis, uram. Jól van. Gyerünk! Kifelé! Gyorsan, gyorsan, tűnés! Menjünk vissza az irodába. Jól van. Szedd a lábad, gyerünk! Nem akarlak titeket itt látni. Te, Chloe! Sajnálom, hogy nem mondtam korábban. Nem, tényleg. Chris hatalmas seggfej, és megérdemelte, de... hazudtál, és kihasználtál minket, hogy idáig jussunk, igaz? Baszki. Jó, sajnálom. Ja. Tényleg nagyon sajnálom a húgodat. Remélem épségben előkerül. Mi mondanivalód lehet most számomra? Oké. Mit kellene tennem? Engem kérdezel? Mert az érzéseim elég nyersek, és nem fog tetszeni a válaszom. Chloe, ott vagy? Igen, még itt vagyok. Oké, hát... Majdnem otthon vagyok. Jó, csak beszélgetni akarok, ennyi. Inkább beszéljünk holnap, jó? Chris! Chloe? Chloe? Oh.
Hihetetlen, hogy képes volt erre. Igen, de már évek óta ismerjük. Kizárt, hogy... Végül is számítani lehetett erre. Annyira jellemző rá, de fúj! Tudom, de nem hittem, hogy tényleg... Tehát Chris nem lehet többé a műsorban. Rendben. Azt hiszem, hétfőn meghallgatásokat kezdhetnénk. Hát, ha találunk Jaj, ne. utódot helyette. Mi van? Véletlenül nem hoztál el egy kamerát a liftből? Nem. Akkor ott maradt egy kameránk a liftben. Melyik? Amelyik nagy mennyiségű felvételt tartalmaz a birtokháborításunkról. Gondolom érte kéne mennem. Ebben egyetértünk. De egyedül? Éjszaka? Menjünk. Köszike! Jó, jó. De siessünk, meg kell néznem a felvételeket. Igen, tudom.
Becky! Ha-ho! Senki. Kösz, Mr. Bond. Hé, segítenél, ezek a kis T-rex karok nem érik el. Így jobb lesz. Édes vagy, amikor mosolyogsz. Gyakrabban kellene. Hazudsz. Mit csinálsz? Liftezünk. Erre nincs időnk. Egy kis mókára mindig van. Azt hiszem, a második jön az utunkon. Mitől vagy ennyire feldúlt? Mindig csendes és higgadt vagy. Talán félsz, hogy becsődölünk? Mi lesz? Mi lesz? Gyerünk! Ki vele, Kev? Oké. Emlékszel, hogy letettem a foglalót az irodára, és azt mondtam, hogy van annyi pénzünk, hogy 1-2 hónapig kihúzzuk? Igen, nem volt igaz? Hát a probléma az, hogy honnan jött a pénz. Ugyan nem valami tért kalács törő uzsorástól kaptad. Bárcsak. A pénz a megtakarítási számlámról jött, és az első évi főiskolai tandíjra tettem félre. Komolyan? Igen. Gondolom az apád rájött. Igen. Hát, még élsz. Az jó, nem? Valóban. Azóta az irodában alszom. Vagy nálam is, amíg a szüleiddel nem rendeződnek a dolgok. Kösz. Oké.
Most már visszamehetünk az irodába? Szeretnék még néhány lehetséges szponzort felhívni. Persze. Már csak egy emelet van hátra. Befejeznéd? Hát? Legalább lesz még néhány felvételünk. Oké. Az 5. Ahó! 5. emeleti nő! Ajjaj, nem kellett volna kinéznem. Oké. Most egy jót szórakoztunk. Gyerünk! Záródj! Záródj! Záródj a szentségit! Városi legendák, liftes játék, játéktörténet. A helyi lány eltűnt a játék után. Hozzászólások. A liftben talált nő eltűnését tegnap kora este jelentették be. Helyi nőt találtak összetörten egy irodai lift belsejében.
Mit akarsz? A barátaiddal együtt veszélyben Mi? vagyok. Ez igaz, Chloe. A játék... Én... Találkoznunk kell. Chloe! Baszki. Oké, az irodában 15 perc múlva. Fenn a tetőn várlak. Oké. Mi a franc van? Oh. Jön már a busz? Gyerünk! Mióta várok? Ha-ho! Ön a buszközlekedés munkaidő utáni segélyvonalát hívta. A szokásosnál nagyobb hívásforgalom miatt a várakozás... Hogy basznátok meg! Baszki! Kinyitottuk az ajtót, és most el akar kapni minket! Mit csináljunk? Chloe, hívom Chloe-t! Szia, Meti! Próbáltalak hívni. Ne dobálj! Találkozzunk az irodában! Mi van? Baszki! Meti, minden rendben? Most éppen az irodában vagyok. Tökéletes! Azonnal ott leszek! Baszki! Ó, baszki! Oh. Sót kell találni! Oké, keresünk! Segíthetek? Nem, ott ül a barátnőm és vár. Ott. Jó lesz ez legalább. Ez egy ajtó, biztosan az, ez egy portál, ez az egyetlen magyarázat. Elnézést. Sajnálom. Mire És valószínűleg mélyen itt ragadt maga a két lábon járó rémálom, aki a létezés és a... Befejezte ezt? Kösz. Van valami durvább szemű? Hívom a rendőrséget. Jó, persze. Menjen csak. Oké, Meti, most már csak azt kell kitalálni, hogyan csukódik a portál, mert az biztos, hogy be kell zárni, de hogyan? Megvan! Rendőrség? Egy kölyök bejött az étterembe, és randalírozott. Szállj le rólam! Tűnj már innen a pokolba! Rögtön, megyek, semmi baj. Szerintem csak még az a őrült. probléma, hogyan csukjuk be azt a rohadt portált? Kéren, tegyenek valamit. Meg kéne csukni, de addig is sok só kell. Hey,
Ne, ezt ne! Hé! Jó, köszönöm a kellemes estét. Csillag, a legfontosabb. Mindenkitől elnézést kérünk. Halló? Halló? Azonnal! Van fegyverem. Ha bármi furcsát csinálsz, akkor ledoblak a tetőről. Na, beszélj! Sikerült. Ott voltam. A világában. A játék megy. Mi a bánatról beszélsz? Meg kellett tudnom. Látnom kellett, hogy a húgom ott van-e. Visszamentem az épületbe, és egyedül lejátszottam. Ott voltam. Ez egy nevetséges állítás. Minden igaz, Chloe! A vörös világ, az 5. emeleti nő, az egész istenverte játék valódi. Na most el kell menned. Ezt találtam. A felvonó padlóján. Szerintem valami történt. Izzyvel és Kevinnel. Fogd és nézd meg! A rohadt. Akkor fel kell hívnom mindenkit, el kell vinnünk ezt a rendőrségre. De a rendőrség nem segít, Chloe! Én még csak nem is ismerlek. Hogy bíznék meg benned? Chloe, én sajnálom, hogy ez az egész így alakult, ezt elhiheted. De a rendőrség feladta Becky keresését. Még a szüleim is feladták, hogy megtalálják. De én nem adom fel! Tudom, hogy sosem szökne el. Ha elveszítenél valakit, aki közel áll, nem tennél meg mindent, hogy megtaláld? Szükségem volt a segítségetekre, és nem akartam, hogy őrültnek tartsatok. Nem. Erről Chris tehet. És amit tett, az valóban borzalmas, de most inkább az érdekel, hogy a barátaim biztonságban vannak-e. Mi ez? Mi történt itt? Ez nem volt itt korábban, de... Mi a Bocsánat, sajnálom! Ez mire volt Az jó? idegeim kikészültek, érted? És visszajött a srác. Van újabb netes ötleted? Ne nyújj a körhöz! Mi a bánat ez itt? Táplálék, mert hosszú éjszakánk lesz. Ez nem válasz a kérdésemre, Meti. Lépjetek a körbe, és elmagyarázom. Nem tudnád magasabbra emelni a lábad? Jó.
Szóval, a helyzet a következő. Valami történt, amikor játszottunk. Mi szabályt A szegtünk. játékot nem az az irodai fickó tette tönkre? Én is ezt hittem, de aztán elkezdtem gondolkodni, és Chris megnyomta az utolsót, az 1-est. Mégis felfelé mentünk. Tehát kinyitottátok az ajtót. Pontosan. Ahhoz vizet kell adni. Tudtad? Ez... hihető. Aztán hátra néztél? Persze, mert Chloe is hátra nézett. Most komolyan engem hibáztattok? Hogy miattam szállt átok rátok? Neki mi köze ehhez? Visszament és szólóban játszott. Hülyeség volt. Én nem töltöm az éjszakát sóval és gyertyákkal teli körben. Mi történt veled? Nem mondod! Tesó! Láttad a világot? Tényleg bent voltál? Igen. Hát ez átkozottul király! Mesélj már, mi volt ott! Ez a legnagyobb baromság életedben. Miért csináltad? Azt hitte, hogy megtalálja a húgát. Ó. Na hát. Ki kell találni, hogy zárjuk be a portált. Oké, a rendőrségre kell mennünk. Nem hívhatjuk a zsarukat egy szellemre. Azt hiszem, hogy valami rossz történt Kevinnel és Izzyvel. Játszottak? Lehet, mert valami megijesztette őket. Igen, de Ha azt ők... mondod, hogy egy kibaszott szellemnő támadta meg őket, esküszöm, Találtál hogy... még valamit a kutatásod során? Mit találtál, Chloe? A játékról egy hírben írtak évtizedekkel ezelőtt. Egy diákszövetségi jelöltállító hétvégén történt. Az egyik lányt bevitték egy irodaházba, és bezárták a liftaknába. A neve Ellie McCormack volt. Megbeszélték, hogy egy óra múlva visszamennek érte, de elmentek a lányszövetség házába, berúgtak, és megfeledkeztek róla. Az egész hétvégét egyedül töltötte, és lassan elvesztette az eszét. Hétfőn, amikor az emberek bementek dolgozni, még mindig ott volt lent. A lift összenyomta, és a gerince eltört. De nem ez ölte meg. A halott kém szerint végül a lift fogaskerekei közé keveredett, és nagyon lassan szétszakadt. Csak napok múlva találták meg a holttestét. Szóval ő egy bosszúálló szellem. Nem, Meti, ő egy halott lány évtizedekkel ezelőttről, és te attól rettegsz, hogy valóságos. Annyi évóta csináljuk, és még mindig nem hiszed el. Azért, mert kurvára nem valóságos. Ezek történetek, amiket az emberek kitalálnak, mert félnek a saját haláluktól. Ez durva volt. Oké. Figyeljetek. Srácok. Mondjuk azt, hogy valóságos. Azért, mert az. Mi csináljunk mindezzel? Hát... Én... nem tudom. Kutattam a neten, csak azt tudom, hogyan kell portált nyitni, de azt nem hogyan kell bezárni. Adok mondjuk 5 percet. Aztán megyek a rendőrségre. Jó, van még néhány forrás, amit meg kell néznem. El se hiszem, hogy hagyom ezt az Láttad, mi őrültséget. van a kamerán? Ez nem azt jelenti, hogy... Mi ez a dal? Milyen dal? Amit most dúdoltál. Ja, dúdoltam. Nem tudom, hallottam valahol. Fülbemászó. Én is hallottam. Amikor ott voltam, a nő dúdolta. Ez nagyon ismerős. A lift most felfelé megy, de visszajön aztán. A felvonódal. Ez egy gyerekvers, amit anyukám énekelt. Ismeritek, ugye? Nem. Az enyém nem énekelt, inkább káromkodott és dobálózott. A lift most felfelé
Tovább megy, de visszajön aztán. Az ajtaja kinyílik és záródik aztán. Ja, pont ezt dudolta a nő. Ez egy gyerekdal, biztosan hallottad. Hogy is? Az ajtó záródik. De visszajön, aztán... Mi nem fejeztük be a játékot. Senki se fejezte be! Akkor muszáj, újra kell játszanunk. Ki kell lépnünk a világába. Pontosan, de visszajön aztán. Így záródik a portál! Ez az! Most mit csinálsz? Hívom a rendőrséget. Oké. Kell egy terv. Tehát, oda megyünk újra, aztán elkezdjük előről. Aztán, Chloe, ne dudold már, megvan. Tehát elkezdjük. Nem én dúdolom. Hello? Hívd csak a nyakunkra a szörnyeteket. Chloe, lépj vissza a körbe. Chloe! Chloe! Ellie? Oké, ez jó. Ez jó. Lehet, hogy Alice-nek hívják. Működik a sókör? Az olvasottak szerint. Kérlek, működj. Baszki. Oké, ez tökéletes. Nem jut át rajta. Meti? Vagy igen? Meti! Én mondtam nektek, az internet nem hazudik ezekről. Meti! Meti! Gyere! Oké. Fuss! Oké, arra! Azt hiszem, megmondtam, hogy ne gyertek De muszáj vissza. felmennünk oda. Nem érdekel. Azt mondtam, hogy kifelé az épületből. Én nem szórakozom. Indulás! Gyerünk! Indulás! Jó van. Chloe! Most végeztünk, Ryan, jó? Most kimegyünk. Oké. Bölcs döntés. Nem megyünk. Jó, tudod mit? Egyszer már adtam neked esélyt. Hívom a zsarukat. Sajnálom, nagyon sajnálom! Istenem! Tényleg van fegyvered? Persze, hogy van. Mi lesz, ha nem sikerül? Menni fog. ...15 perccel ezelőttig egy csepp hitem sem volt abban, hogy ez valaha valóság lesz. Most már hiszek abban, hogy ennek működnie kell.
Annyit kell tennünk, hogy követjük a szabályait pontosan. Akkor megy. Figyelj! Ha mégsem jönne be, akkor futunk. És nem nézünk vissza. Soha. Chloe. Vagy megtörjük ezt az átkot, vagy elpusztítjuk. De sikerülni fog. Igen. Várj! Mindjárt megidézzük magunk közé. Tudom. Ne feledd, ne nézz rá, ne szólj hozzá. Bármi lesz. Oké? Oké. Működik. Oké. Sikerül. Ez a hely. Valódi. Ez az egész valódi. Ryan, gyere. Ryan! Ryan! Mennünk kéne. Kérlek. Az ő. Az Becky. Ryan, menjünk. Tudtam, hogy itt talállak. Nem, ez egy trükk. Kérlek. Ryan, Becky már elment. Tudom, hogy fáj, érted? De már elment. Félek. Kérlek, menjünk. Szóval most megyünk az elsőre, ugye? És akkor vége? Igen. Igen. Oké. Miért állunk meg az 5-en? Ez nem adja fel. Mi? Nem enged el minket. Csukd be a szemed. Itt van. Igen.
Hová mentek? Chloe, ne! Ne hagyd itt Ryan. Nagyon félek. Ryan. Sziasztok! Képzeljétek, végre megtaláltam. Megtaláltam a tényleges liftet a történetből. Tehát Chloe és a barátai a liftes játékot játszották, mielőtt eltűntek néhány éve. A pletykák szerint a rendőrség soha nem találta meg őket. Vagy az 5. emeleti nő vitte el őket? Találjátok ki, mi jön. A liftes játékot játszom az eredeti liftben. Oké, internet. Ki várja, hogy lássa az 5. emeleti nőt? Én biztosan. Akkor kezdjük a 4-kel. Magyar hangok. Szető Ádám, Pekár Adrien, Barát István, Ács Balázs, Herman Lilla, Lamboni Anna, Hámber Talan, Gyenes László, Juhász Zoltán, Gyenis Erika. Felvevő hangmérnök Darvas Bence. Hangmérnök és vágó Hegyesi Ákos. Gyártásvezető Mészáros Szilvia. A magyar szöveget írta és a szinkront rendezte Berzsenyi Zoltán. A szinkron az SPI International megbízásából a Laborfilm Szinkron stúdióban készült. Produkciós vezető Legény Judit. Second fiddle, saw your face sentimental, never meant a little. Oh, you thinking I'm blind, you tone in your face, it don't quite align. Everyone's mad, eventually dance. A fraction of truth, they quickly condemn it. Take my wisdom like dentists think there's one more snub, you didn't need forensics. So, what do I do? Is it in my genes to be number 2? What do I do? Burn tired of the cycle, the pushing through. I don't really think that I can do this all on my own. There's a time and a place, but my mind is always racing. Finish line I've been chasing for so long. Where to go? When is my time? In the spotlight, gonna come as past my lifeline. Always on at the night, so red eyes, water exhaustion. The light is gone. Where to go? Another case of what could have been. If I don't make it, I don't got a plan B. And I don't fake it, I don't
wanna lose me, but I don't want to be a shallow